Különleges, üdes színfolt, a kerületben is, azt gondolom, hogy országszerte is. Egyrészt különleges az épület jellege miatt, különleges a megjelenése, a színvilága, különleges az épület a mini bölcsődei csoportok kialakítási koncepciója miatt, amiben természetesen még a kisgyermeknevelőknek és a gyerekeknek is tere van arra, hogy ezt tovább éljék, tovább vigyék azt az alapgondolatot, amivel például a belső építész dolgozott, és a munkafolyamat is azt gondolom különleges volt, akár a tervezőkkel, akár a kivitelezőkkel. Közös volt az a cél, hogy itt majd bölcsődei ellátás legyen, hogy itt gyerekek jól érezzék magukat. Ez a Naphegyen lévő egykori villaépület, ami aztán az egész 20. századot végig szenvedte, mondhatni a II. Világháború után. A villát elvették, darabolták, hát azt lehet mondani, hogy kihasználták, a világháborúban jelentősen megsérült. Úgyhogy így jutottunk el 2022-ig, amikor minket megkerestek azzal, hogy ide egy 3 csoportos, illetve valójában 3 darab mini bölcsődét kellene tervezni. Egy mini bölcsődének a tervezésekor az első szempont az, hogy akik ide fognak járni gyerekek, azok jól érezzék magukat. Ugye ez nem egy könnyű feladat, mert hát ugye egy maximum 3 éves gyerek nem tudja elmondani, hogy mi az, ami neki jó és amit ő szeretne. Nagy tereket hoztunk létre világos, nagy ablakokkal. Belül a belső építészet egy nagyon gazdag és izgalmas világot hozott létre a gyerekek számára. Én azt gondolom, hogy ez garancia arra, hogy ők itt jól érezzék magukat. Ha ők jól érzik magukat, akkor a szülő is nagy bizalommal hagyja itt a gyerekét. Ugye 20 hetes kortól lehet bölcsődébe íratni a gyereket, tehát nem könnyű egy ilyen kicsi gyereket otthagyni egy intézménybe. És hát amit azért nem szabad elfelejteni, hogy ahhoz, hogy a gyerek jó körülmények között legyen, ahhoz a dolgozók is otthon kell, hogy érezzék magukat, vagy hát ha otthon nem is kell, hogy érezzék magukat egy intézményben, mert dolgozni jönnek, de hogy jól kell, hogy érezzék magukat, tehát igyekeztünk számukra is a különböző tárgyaló, kiszolgáló helyiségek, egy nagyon szép pihenő szobájuk van a toronyhelyiségben, úgyhogy szerintem ez a garanciája annak, hogy jól tudjon működni egy épület. Hát amikor megkaptuk a 2022-ben a megbízást, akkor ott egy lapostető volt minden, amit mi láttunk. Elmentem a levéltárba, kikértem az eredeti terveket. Ez egy 1904-ben épült villaépület, amin egy ilyen svájcia stílusú, faragott gerendás, magas, díszes torony volt. Nem tudtuk, hogy mikor tűnt el. Az építkezés közben elég jelentős lőszer találtak itt az épület tövébe, amit aztán katasztrófavédelem tűzoltók, akiknek kell, ezeket megsemmisítették, eltávolították, de ebből az látszik, azt gondolhatjuk, hogy itt nyilván a harcok folyamán sérült meg az épület. Itt nem csak a torony tűnt el, hanem az épületnek egyéb részei is sérültek. Úgyhogy így jutottunk oda, hogy egy ilyen lapostetős, rossz arányú, torzószerű épület volt, és hát az pedig az előírásoknak, a pályázatnak volt a sajátossága, megkötése, hogy nem tudtunk egy fedett tornyot létrehozni, hanem inkább egy ilyen, végülis ez az eredmény, egy ilyen pergolaszerű, a toronynak a tömegét, a kontúrját mutató építmény, torony született. Csóka Bálint kollégám volt a belső építész, aki a tervezésnek egész korai fázisába lépett be a munkába. Ezt az általunk megkezdett gondolati szálat folytatta és erősítette tovább, úgyhogy én azt gondolom, hogy egy nagyon szép és izgalmas világot hoztunk létre a belsőbe. Az volt a kiindulási pont, hogy egy ekkora gyereknek, egy bölcsis gyereknek, amellett, hogy ugye el kell szakadni az anyukájától, apukájától, tehát van egy kiszakadás, az első kiszakadás a szociálisba megy át, tehát a társadalom részévé kell válnia ekkoraként.
hogy mi az a közeg, amiben otthon érzi magát, és mi az, amivel ő már azonosulni tud, mi az, amit definiálni tud. És akkor ezek az állatok, ezek az erdők sablonosnak tűnhet, de ezek a legkézenfekvőbb. És ugye ezeket úgy megfogalmazni, hogy ne legyen mégse annyira sablonos, egy-egy ilyen fa, mint ami mögöttem is van, hogy ez ne legyen annyira szájbarágósan, klisészerűen fa. Ez volt igazából a kihívás, hogy ezeket a falburkolatok, mint bokrok, a nagyobb, magasabb bokrok, a szekrények, és ugyanebbe az íves világba akkor bele tervezve az ajtónyílások, hogy ezek egy kerek egészt képezzenek, ez volt a jó játék, hogy ez összeálljon. Bujalla Mónika volt a tájépítész ennél az épületnél, nagyon szép munkát végzett és nagyon jól tudtunk együtt dolgozni. Itt gyakorlatilag arról volt szükség, hogy az udvar nagyon kicsi, ketté kellett választanunk, van egy gazdasági bejárat, ahol az alagsorban lévő konyhaüzemet föl tudják tölteni. Ezt próbáltuk minél inkább minimalizálni, tehát minél kisebb, minél kevesebb parkoló, minél kevesebb burkolatok, de ez egy kötelező elem. A másik pedig az, hogy minél több maradjon a gyerekeknek a játszó felület. Itt is különböző ilyen rekordtános futóbiciklikörtől kezdve a homokozó, mászókák, párakapu. Ezek segítik azt, hogy a gyerekek minél aktívabban, minél jobban érezzék magukat, jobban tudjanak játszani. Mind a két oldalról nagyon nagy segítségem volt, tehát egyik oldalról az intézményvezetőt meg kell, hogy említsem, Koppányi Ivett, aki már a tervezés szakaszában is segítségünkre volt, a különböző bizonytalanságok, kérdéseknek az eldöntésében egy nagyon határozott, egyenes és jó használható válaszokat kaptunk tőle, és a kivitelezés folyamán is egy folyamatos együttdolgozás volt, akkor már inkább a belső építész kollégával a különböző burkolatokról, részletekről, egész a gyerekeknek a jelének az elkészítéséig, tehát én azt gondolom, hogy egy nagyon gyümölcsöző és jó viszony volt. Magam sem számítottam arra, hogy ez mennyire gördülékenyen fog menni. Bölcsődei szakértőként dolgoztam már felkérésre más településeken bölcsöde kialakítás kapcsán, és meglepett, hogy mennyire gördülékenyen ment a dolog. Nagyon sok egyeztetés volt személyesen, telefonon, írásban, e-mailváltással, újra személyesen, és talán a legmeghatározóbb számomra az volt, amikor egy nagyon közeli, klasszikus bölcsődei telephelyünkre elmentünk közösen, és már ott beszéltünk arról, hogy majd a tervezésnél milyen funkciókra van szükség, milyen igényeink vannak, és nagyon sok ötletet sikerült szerintem adni a tervezőknek ahhoz, hogy a szakmai szabványokat, a szakmai előírásokat hogyan lehet életszerűvé tenni, és úgy megjeleníteni, hogy abban ma már boldogan töltik itt a napjaikat a gyerekek. Mind a helyiségek szempontjából is, és utána a helyiségeken belüli elrendezés szempontjából is a nagy térbe bele kellett rakni. Tehát mondjuk egy nagy térbe beleraktuk ezt a vizes blokkot, mint egy pavilont. Most ez a pavilon az, hogy ez működjön kívülről, ugye ez a ház a házban effektus, ebből most egy fal lett kívülről, belülről egyik irányból, tehát egy keskeny hosszú tér, abba raktam egy boltozatot. Nagyon általános bölcsődei kialakításnál, hogy a gyermek fürdőszobákba, a falakra felfúrják a fogasokat, ugye előírás szerint a gyerekek törölközőjének, fésűnek, fogmosár, pohártartó és egyéb eszközök, viszont a tér elég meghatározó volt, a szabvány előírja, hogy milyen szaniterek, milyen magasságban, minek hova kell kerülni, és például ez egy nagyon jó ötletelés volt a lenti fürdőszobában, megszületett egy olyan térben álló, létszámnak megfelelő, szakmai szempontból nagyon fontos törölköző, fésűtartó a gyermekek számára, ami hát mint egy önálló bútor is megjelenik, különleges a kialakítása, akik azóta itt jártak, akár szakemberek a bölcsödében, mindenki a csodájára járt, tehát hogy ez egy nagyon jó ötlet volt, és egy nagyon jó átgondolása egy már meglévő
lévő más kialakítású ilyen fürdőszobai berendezésnek. Meg kell említenem a kivitelezőt is, aki egy nagyon borús őszön vonult föl, és egy elég kemény téli földmunkák, meg pincemunkák után, pincébe zajló munkák után jött a tavasz, és jött a világosság és a fény. Én azt gondolom, hogy egy nagyon szép munkát végeztek ők is. Alapélmény nekem is, amikor a gyerkőcök már tudtak járni, hogy ugye fölborogatják a foteleket, és elég, hogyha két fotelt összefordítanak, és már be tudnak valahova bújni, akkor az már tökéletes nekik. Tehát a bungalló, a kuckózás, a védettség. És ugye ezekbe a terekbe és ezekbe a házban ezt próbáltam visszahozni, hogy ne legyenek ilyen elveszett nagy terekbe, hanem mindenhol érezzék a kontúrokat, meg ugye azt a kis zártságot, azt a kis védettséget. Végtelen öröm, hogy a kerület egy olyan épülete, ami nem rendelkezett évek óta valódi funkcióval, az most élettel telhetett meg, és nyilván szívemnek kedves élettel, tehát bölcsődei ellátás zajlik, és ami még nagy örömet okoz, hogy amellett, hogy a 20 hetes, 3 éves korú gyerekeknek tudunk segíteni, nevelést, gondozást biztosítani, illetve a családokat tudjuk támogatni. Amellett az is megvalósulhatott ebben az épületben, hogy saját főzőkonyha is kialakításra került, tehát hogy a gyermekeknek felkínált étkeztetés az minden elemeit helyben készül, itt zajlik, minden friss. Úgyhogy ez szakemberként, bölcsődei szakértőként, intézményvezetőként valódi boldogsággal tölt el. Nagyon hálás vagyok a tervező csapatnak, amiért együttműködtek, és nyitottak voltak a néha nagyon vad gondolatainkra, meg amikor már kialakult koncepcióba mi nem vagyunk szakemberek, nem látjuk meg olyan hamar a rajzokon, amit oda megálmodott a tervező, és a menet közbeni változtatásainkra is nyitottak voltak, és nagyon kreatívan, megoldásra törekvően álltak hozzá. A kötöttségek azok mindig olyan, mint a korlát, tehát egyik oldalról behatárol és beszorít, másik oldalról viszont segítséget nyújt, hogy itt is hát az érvényes különböző kormányrendeletek, szabványok, azok, amiknek meg kell felelnünk egy ilyen épülettervezésekor. Az a dolgunk, hogy ezek között, a keretek között úgy építsük meg a házat, hogy aztán az jól tudjon működni. Tehát, hogy a korlát az ne akadályozzon minket, hanem teljesítve a szükséges és logikus előírásokat, egy jó épület, egy jó használható és egy szép épület szülessen.